Sziasztok! Ma egy Boulder Voyager Pacific résztokos búvárórát hoztam nektek. A Boulder egy jó pár éve egyébként sikeresen működő szingapúri órás kisvállalkozás vagy mikrobrand, és olyan órákat gyárt, amelyek rendkívül savabíróak, stílusosak, funkcionálisak és mindennapi használatra lettek tervezve. A mai óra az szerintem hihetetlenül jól néz ki, úgyhogy nem is váratnálak titeket, vágjunk is bele! A résztokokkal kapcsolatban igen megosztanak a vélemények, van akinek bejön a patinásodás, ahogy öregszik az anyag, van akinek pedig baromira nem jön be, igazából ez ízlés kérdése. Én azt mondom, hogy nekem nagyon-nagyon tetszik. Egy karaktere lesz az órának, egyedileg kopik és egyedileg színeződik el. Egyébként, hogyha vissza akarod állítani az óra eredeti színét, akkor egyszerűen csak fogsz egy kis tálkát, teletöltött citromlével, beleteszed az órát 2 percre, kiveszed és vadonatúj órát kapsz készhez. Úgyhogy szerintem egy tök jó anyag, lehet vele szórakozni. Egyetlen egy gond van csak vele, hogy az óragyártók valamiért ezeket a réz és bronz tokokat, amik így patinásodnak, nagyon nagyra készítik, és hatalmas órákat gyártanak belőlük. Ez egy fantasztikus dolog, hogy kihozta a Boulder ezt az órát 42 mm-es szélességgel, ugyanis ez egy teljesen elfogadható méret számomra. Az én 18 centis csuklommal majd meglátjátok, nagyon jól néz ki. Egyébként már itt tartunk, az óra méretei ugye 42 mm széles, 13,5 mm vastag, 49,2 mm a tokfülek távolsága, és a tokfülek szélessége pedig 20 mm, tehát 20 mm-es szíjakkal tudjátok használni az órát. Egyébként ez a hozzáadott szíj, ez egy nagyon jó NATO stílusú sötétkék szíj, réz a bújtató és a csadzár is, ami tök jó, mert együtt öregszik az órával. A korona is részből van, ami fantasztikusan jól ki van dolgozva, szerintem nagyon markáns bevágások vannak rajta, és van egy kiemelkedő Boulder logónk is a közepén, nagyon jól meg lehet fogni, nagyon jól lehet tekerni. Ez egy menetes korona, dupla tömítése van, 200 méterig vízálló is az óra, amivel igazából bármilyen sporttevékenység végezhető a vízben, akár még búvárkodhatok is vele, hogyha akartok. A lünetája 120 klikkes, eléggé határozott, de kellemes érzés tekerni, tökéletesen igazodik a háromszög az indexhez 12 óránál, és van benne egy lume pötty is, ami világít a sötétben. A lünetta egy sötétkék alumínium betétet kapott, amin réz jelölések vannak. Az üveg az nem más, mint egy tükröződésmentes bevonattal mindkét oldalán bevont zafírüveg, ami domború. Ez szerintem nagyon-nagyon jól néz ki, és nagyon jól olvashatóvá teszi az órát. A számlap az is szerintem nagyon-nagyon extra, nagyon sötét, mélykék, matt számlapot kapunk, úgyhogy szerintem ez nagyon-nagyon királyul néz ki. Mondhatnánk azt is, hogy királykék. Ez egy szendvics számlap, tehát ez a felső réteg, ez ki van vágva az indexeknél, és van alatta egy másik réteg, amely el van látva egy Old Radium nevű Superlume világító anyaggal, tehát ugyanúgy világít a sötétben az összes kivágás, mint ahogy a felső 12 órás lumpötty, és fantasztikus, hogy egy ilyen mélységet ad az egész számlapnak, ettől ilyen fantasztikusan jó részletgazdag lesz az egész. Illetve ha megnézitek, akkor ugye 369-nél vannak számok, és a 6-os szerintem a Boulder logónak a kivágott mása igazából. Egy picit talán más, de nagyon-nagyon hasonlít, ha megnézitek a Boulder logóra. Szerintem ez egy nagyon jó kis hozzáadott design érték. Egyébként a feliratok az órán ugye nem sok van szerencsére. Van egy Boulder logónk, Boulder felirattal, illetve alul egy Voyager automatik és 200 méter ugye az óra vízállóságára utalva ezzel. A mutatók réz színűek szintén, mint az óra tokja, és mindegyik tartalmaz lume festéket is, tehát ugyanúgy világítanak a sötétben, illetve a másodperc mutató kapott egy ilyen kis pirosas, narancsos festést, ami kiemeli a kék számlapon, és ettől sokkal jobban, sokkal gyorsabban olvasható lesz. A szerkezet egyébként, ami meghatja az egész órát, az nem más, mint egy Seiko NH35-ös automata felhúzós, másodperc stoppos, 42 óra járástartalékkal bíró szerkezet. Ezt igazából már nem kell bemutatni, rengeteg ilyen óra van, ami ezzel szerelt, teljesen átlagos, jól működő szerkezet. Dátumot itt nem kapunk, ez egy dátum nélküli óra. Szerintem egyébként így nagyon esztétikus és nagyon harmonikusan van felépítve az egész számlap struktúrája, hogy nem törjük meg egy dátummal.
A hátlap az egy acél hátlap, erre azért van szükség egyébként, mert ha részből lenne, akkor összeforna a két anyag, és nem tudnánk kicsavarni soha többet. Viszont így, hogy két különböző anyagról van szó, az acél az nem forr össze a rézzel, és így utána ugye nyitható az óra, ami azért jó, hogyha ki akarjuk takarítani automata szerkezet lévén. Egyébként nagyon-nagyon szép középen itt ez a kis grafika, itt láthattuk egy ilyen oktopuszt, és hát ugye van neki egy ilyen fantasztikus kis búvár sisakja a fején. Szerintem nagyon jól eltalált és nagyon-nagyon jól néz ki. Tök esztétikus, nekem nagyon bejön. És akkor most nézzük is meg, hogy hogyan néz ki ez az én 18 centis csuklómon. Ezzel a kis nátóval. Őszintén én nem szeretem a nátókat, de azt kell, hogy mondjam, hogy ez a nátó ehhez az órához annyira jól passzol, hogy ezzel én szívesen hordom, mert hogy nagyon jól áll neki. Szóval így néz ki egy 18 centis csuklón, ez a Boulder Voyager Pacific. Király ez a kék, nem? Szóval ez egy hihetetlen jó nyári óra, ezzel lemész a strandra vagy a tengerpartra, szerintem biztos, hogy meg fogják nézni, de bármilyen más alkalomra is simán jó. Láttátok az intro videóban, hogy állja a tengert is, úgyhogy nincs vele semmi probléma, bárhova viheted magaddal, ahova csak szeretnéd. De most nézzük meg egy általam készített farmer szíjjal, ami szerintem szintén nagyon szuperul áll neki. Ezt mindenképpen írjátok meg, hogy ezzel hogy tetszik. NATO vagy farmer? NATO vagy farmer? Mit gondoltok? Szerintem ez a farmer iszonyatosan király, főleg, hogy vannak benne ezek az arany varrások. Ezt még nem mondtam el nektek, hogy ez az óra nagyon kevés példányszámban készült, és nagyon gyorsan el is fogyott, úgyhogy elég nehéz ráakadni, de néha-néha felbukkan a használt piacon. Na, mit gondoltok? Menő, nem? Köszönöm, hogy velem tartottatok, és hogyha megtetszett az óra, akkor nézzétek meg az Instagramon az extra fotókat, amit az órán készítettem. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok!